Találkozzunk és érezzük jól magunkat együtt a falu ünnepén, július 4-én. A 4. Kakas Fesztivál reggel 6-kor kezdődik zenés ébresztővel, és másnap hajnalban fejeződik be utcabállal. Délelőtt a hagyományos kakaspörkölt főzőverseny zajlik, több mint 20 csapat részvételével. Hogy milyen ételeket készítettek, ebédidőben megkóstolható. A jó ebédhez nóta is szól. Ebéd előtt bemutatót tartanak a motoros kaszkadőrök és a lovasok, délután pedig fellépnek többek között a világbajnok kötélugrók, a hagyományőrzők, a nyugdíjasok, a karateklub tagjai, műsort adnak az óvodások és az iskolások. Jönne velem nagyság sírni, járni, visereg a talpam, nem tud várni, ha a zenekarban ott nem tudta, 7 órakor kezdődik az Operett Gála, 8 órától a Defekdó előadása. A nap sztár vendége Marót Viki és a Nova Kultúr zenekar. A 4. Kakas Fesztivál tűzijátékkal és utcabállal ér véget. Értem minden nőcske, simi, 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 szívem csücske, simi nélkül nincsen tánc. Töltsük együtt július 4-ét.